Karácsonyt ünnepelünk, testvéreim, és olvasom a karácsonyi történetből a Lukács írása szerinti evangélium második részének 13. és 14. verseit. És hirtelen mennyei seregek sokasága jelent meg az angyallal, akik dicsérték az Istent, és ezt mondták: dicsőség a magasságban Istennek, és a földön békesség, és az emberekhez jó akarat. Szeretett testvéreim, Jézus megszületett, és megmozdul a mennyei világ. Itt a földön nem nagyon vették észre az ő születését. Említettük, hogy a barlang istállóban úgy született, hogy nem volt számukra hely a vendégfogadóházban sem, Betlehemben. Nem csak azért, mert minden helyet elfoglaltak, hanem azért sem, hogy egy ilyen megesett rokont, asszonyt, aki szülni fog, nem fogadunk be. De ezt pontosan nem tudjuk, csak azért a magyarázók végig gondolták az akkori helyzetet is. A földön a pásztorok kapják a hírt, aztán majd elindulnak napkeletről a bölcsek a csillag nyomán. Itt ezen a földön a nagyok, királyok, uralkodók tudomást se vesznek róla, hogy milyen nagy dolog történt. De a mennyben hatalmas ünneplés kezdődik. Sőt, a Biblia sejteti, ki is mondja, hogy az angyalok nem tudták, hogy Jézus megváltóként eljön erre a világra. Mikor rádöbbentek, hogy mire készül az Isten, majdnem így mondom, hogy elállt a szemük, szájuk. Ámulattal vették az angyalok, és talán ki is mondták, hogy ez nem lehet igaz, hogy a menny királya úgy jön ide, hogy fölvállalja a földi létnek minden küzdelmét, az üldöztetésnek a nyomorúságát, és hagyja magát keresztre szögezni. De Isten ezt a hatalmas szabadító tervet kivitelezte, mert más mód a mi megváltásunkra nincs. És a mennyeiek, mikor ezt már igazán megértették, mozgásba lendültek. Nézzétek, soha nem olvasunk arról, hogy mennyei énekkar érkezik a földre. És itt a fölolvasott igében arról van szó, hogy egy angyal sereg énekel, dicsőítve az Istent, és kimondják: dicsőség a magasságos mennyben az Istennek, és a földön békesség és jó akarat az embereknek. Olyan mondatot mondanak ki, ami, ha a helyén van az életünkben, akkor nagyon örülhetünk. Mert ha Istennek adunk dicsőséget, akkor a földön békesség van. Ha ez az embervilág igazán Istennek adna dicsőséget, akkor itt a földön béke lenne. De ha ezt egész földi méretekben nem is éljük át, a saját szívünkre gondoljunk,
Azért megy a harc, a békétlenség, a dicsőségér, a hatalomér, az érdekekér, és amikor Istennek adod a dicsőséget, akkor átéled, hogy a szívedben békesség támad, és nem kell harcolnod, nem kell kivívnod a jogaidat, nem kell minden áron megszerezned, mert Isten elkészíti neked. Isten a békességen át mindazt megadja, amire szükséged van. Ennek a karácsonynak a fényében legyen nagyon hangsúlyos nekünk, hogy a mennyben ünnepelnek, mi itt a földön fogadjuk meg az énekkar szavát. Olyan jó olvasni az Efézusi Levél 3. részének 10. versében, hogy éppen ezen az eseményen, ahogy Isten a megváltást elkészítette, így ámulnak az angyalok, így olvassuk az igében, hogy nyilvánvalóvá lett a mennyei fejedelemségek, angyalok előtt az Isten sokféle dicsősége. Ugye előtted is nyilvánvaló, és meghódolsz neki nagy hálaadással. Úgy legyen. Amen.